Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mi van vele, szándékában áll-e visszajönni, vagy nem, gondol-e még rátok, vagy nem, van érzései még irántatok, vagy nincs, úgyhogy ezeket a kérdéseket kérdezzük meg, ahogy szoktam, és neki is kezdünk, lássuk akkor, hogy megkérdezzük, hogy mi a helyzet ezzel az Excel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, mi van vele, mi van ezzel az Excel. Mi van ezzel az Excel? Ha egyeseknél tagadásba menekül, másoknál viszont nem teljesen tiszta ügyletek foglalják le az életét, és ezek az ügyletek, ez bármi lehet, nem csak anyagi természetű ügyletekről beszélek, hanem például kapcsolati ügyletekről is, ahol mondjuk olyan kapcsolatok vannak, amelyek van neki egy társa, mondjuk, vagy Telmintex, és van neki még egy valaki. Tehát, hogy ilyen jellegű kapcsolatra is gondolok, és ez egy eléggé rejtegetett dolog, és olyan, mintha ez kitudódna, akkor az bizony, azzal ő sok mindenkinek okozna szomorúságot, fejfájást, rossz napokat, rossz időszakot, úgyhogy lehetséges, hogy ez az ex néhányatoknál, nem mindenkinél ez a jellemző, de még a szokásosnál is rejtélyesebb utakon jár, mondjuk így. Na nézzük az utazást, hogy akkor ez hogyan, mit jelent itt. Lehetséges, hogy akár a veled való kapcsolat, akár a veled való találkozás az, ami nagyon hiányzik neki, és ennek a megújítására gondol, vagy valamilyen másik kapcsolatnak, vagy egy új kapcsolat, egy teljesen új kapcsolatnak az elindításán gondolkodik. A lényeg az, hogy úgy érzi, hogy neki szüksége van találkozásokra, szüksége van kapcsolódásra, és bizony ezt ezen jár az agya. Na, megnézzük itt ezt a tolvajt. Mert itt ugye, mint mondtam, ez lehet akár egy másik titkos kapcsolat, de lehet akár titkos anyagi vagy pénzforrás, kijelöl, titkolja. Hát lehetséges itt olyan is, hogy akár a tőled való válás kapcsán, hogyha úgy érintett voltál, vagy egyfajta különválással összefüggésben is lehet, hogy itt azokat az anyagi dolgokat titkolja el, vagy jövedelmét titkolja el, mert hogy az, ha kiderülne, akkor abból nagy hajcihő lenne, nagy csetepati, nagy veszekedések, és azt ő nem szeretné, és úgy látom, hogy itt mindenképpen azt mutatják a lapok, hogy ő titokban tartja akár az anyagi dolgait is, pontosan emiatt, hogy itt valaki ne tudja meg, hogy ő valójában hogyan van. Tudja, hogy ezzel viszont akár fájdalmat és szomorúságot is okozhat, de ettől függetlenül ő most így látja jónak, és itt mondom, hogy itt ő szeretne valakivel találkozásokat megújítani, mert hogy azt úgy éli meg, hogy az szörnyen hiányzik neki. Na nézzük akkor a szomorúságot.
Mit tudhatunk meg itt a szomorúságról? Lehetséges, hogy itt a kommunikációban is, vagy akár a veled való kommunikációban, vagy mással való kommunikációban, például itt erre gondolok, ott pontosan az anyagiak miatt akár nincsen őszinteség, és akkor így finoman fejeztem ki a hazugságot, de az is lehetséges, hogy itt tulajdonképpen nincs is maga kommunikáció se, pontosan azért, hogy nehogy elszólja valaki magát, és nehogy valami olyat mondjon el, aminek nem lenne helye, aminek nincsen, tehát amiből ő rosszul jön neki. Na megnézzük akkor, hogy gondol-e még rád, hogy te vagy az, aki miatt ezek a keverések vannak, vagy valaki más van itt. Több lehetőséget éreztem itt most, és azért is mondtam többfélét. Na nézzük akkor, hogy ez az ex gondol-e még a nézőre? Ha igen, akkor mit gondol, hogyan gondolkodik felőle? A válasz igen. Tehát gondol-e még a nézőre ez az ex? De bizonyám, hogy gondol, de gondolám, és nem kicsit gondol, és a reményei középpontjában is úgy látom, hogy ezek a gondolatok állnak, szeretne egy olyan kapcsolatot, nem biztos, hogy veled, majd mindjárt még rákérdezünk, lehet, hogy neked tett olyan ígéreteket, vagy neked, vagy a veled való kapcsolatban vannak olyan ígéretek, amelyek őt akadályozzák ahhoz, hogy jöjjön, illetve lehetséges, hogy vannak neki olyan ígéretei, amelyek őt megakadályozzák, hogy veled egy ilyen kapcsolatot létrehozzon. Na nézzük akkor itt ezt a gondolatot, hogy mi ez a gondolat, mit tudhatunk meg erről, milyen gondolatról van itt szó. Én úgy látom, hogy amit az előbb, vagy itt utoljára mondtam, tehát hogy az, hogy ő egy új kezdetet megélhessen, ahhoz ő neki rengeteg veszteséget, rengeteg negatív dolgot kell megélni, megtapasztalnia, pontosan ezek miatt, az ígéretek miatt, tehát nem tud könnyedén és szabadon lépni. Én úgy érzem, hogy ez egy egészen becsületes gondolkodású valakiről van itt szó, akinek fontosak, amit megígért valakinek, és itt nagyon gyakran előfordul az emberrel, amikor még nagy a szerelem, hogy azt mondja a másiknak, hogy én gondoskodni fogok rólad, vagy van neki egy olyan hozott életfeladata például, amit érez mindenki ösztönösen, csak nem szívesen csináljuk, de tudjuk, hogy merre kellene menni, például, hogy majd akkor ő érzi, hogy neki ott, ahol van, azokról gondoskodnia kell, de ő szíve szerint más csinálna. És ahhoz, hogy ő szíve szerint tudjon élni, mert hogy itt van középen a remény, tehát vannak neki másfajta reményei, másfajta kapcsolattal összefüggésben vannak reményei, ami egy ilyen elkötelezett kapcsolat lenne, ahhoz viszont neki nagyon nagy árat kell fizetni, nagyon nagy lemondás kell, és itt nagyon fontos ilyen esetben, sokszor el szoktam mondani, hogy például amikor egy harmadik személy bejön egy kapcsolatba, az esetek többségében nem azért jön, hogy akihez kapcsolódik, az otthagyja a meglévő kapcsolatát és menjen vele.
nagyon-nagyon minimális, 90% fölötti annak az esélye, hogy nem fogja megszüntetni azt a kapcsolatot, és csak néhány százaléknyi esély van arra, hogy ott hagyja a meglévő kapcsolatát, mert ezért születik, vagyis ezért jön a harmadik személy, hogy ő ezeket a dilemmákat, ezeket a kötelességeket végig gondolja és megcsinálja, és ö, és ott változtasson az életén. Persze vannak olyanok is, ahol viszont azért jön be a harmadik személy, mert annak kihez ő kapcsolódik, annak már ott kellene hagyni ezt a kapcsolatot, de mondom, ez az elenyésző hányad, nagyon-nagyon kevés. Viszont, hogy kinek mi a feladata, hogy menjen-e vagy maradjon, ezt nagyon jól mutatják az asztrológiai képletek, a pontos képletek, és itt határozottan azt mondom, hogy pontos képletek, mert hát nem nagyon tudják a pontosítást, vagy nem nagyon tulajdonítanak nagy jelentőséget neki. Én viszont úgy látom, hogy igen, nagyon fontos. És ezek a pontos képletek megmondják, hogy miért van ott az az ember, ez az ex, ahol van, miért találkoztatok ti, és ő neki abból most az a feladata, hogy maradjon, vagy az a feladata, hogy menjen. És azt vettem észre például, hogy mindannyiunk élete úgy van összerakva, hogy jó és rossz dolgok mondjuk így felváltva jönnek, és egy irányba terelnek bennünket ezek a jó és rossz dolgok, méghozzá abba az irányba, amit nekünk meg kellene fejlődni a léleknek, például az, hogy ne csábuljunk el állandóan a pénz irányába, vagy legyünk kicsit becsületesebbek, már úgy értve, hogy meg kitartóbbak, tehát hogy ne adjuk fel hamar a küzdelmet, vagy legyenek értékrendünk, vagy legyen értékrendünk, legyen határozott elképzelésünk, tehát ilyen életfeladatok vannak, mert alacsony szinten, ameddig a tudatszintünk alacsony, a rezgés szintünk alacsony, addig ezek nem működnek, addig könnyen maga alá gyűr akármilyen kis bánat bennünket. Ha viszont már tudatosabbak vagyunk, akkor ezt megéljük a fájdalmat, de hamar ki is, vagy tovább is tudunk lépni, mert el tudjuk fogadni azt, hogy a teremtő akaratának végül is érvényesülni kell az életünkbe, és akkor biztos ennek nagyobb terv van a háttérben, és akkor ez tud bennünket tovább lendíteni. Na de ő itt tart most, hogy tudja ezt valahol mélyen, és amit elmondtam, azt mindannyian tudjuk, de mondom, hogy itt most az is látszik is, és hogy ő neki bizony nagyon nagy árat kellene fizetnie azért, hogy ő egy új kezdetet megéljen, akár veled, akár mással, de megnézzük akkor ezt az utazást, hogy akkor mit fog tenni. Lehetséges, hogy ő elkezd alkudozni, hogy már úgy értem az égiekkel elkezd alkudozni, hogy talán hogy lehetne ezt elkerülni. De az a helyzet, hogy amit az előbb is mondtam, hogy nem baj az, ha nem úgy teljesülnek a dolgaink, ahogyan azt mi szeretnénk, mert ha képesek vagyunk elfogadni azt, hogy a teremtőnek az akarata érvényesüljön, erre szoktam mondani, hogy legyen meg az ő akarata, akkor előbb-utóbb megjutalmaz bennünket, és az a jutalom akár még sokkal nagyobb is lehet, mint amit mi gondoltunk. Például mondok egy példát, most történik a napokban, már úgy értem, hogy ebben az időszakban van egy olyan személy, vagy ismerek egy olyan személyt, akinek az életében ott van, az megismert az ikerlángot minden fájdalmával együtt, viszont ott túl nagy még a különbség, és
mivel láthatóan ott egyéb nehezítések is vannak, ezért megérkezett az a lélektárs, aki viszont az örömteli megélést sem keresztül tanítja az Ikelláng egyik felét, egyik tagját, és ez így, ha azt nézem, amit itt mondtam, hogy ragaszkodhatott volna ahhoz, hogy de én csak az Ikellángomat akarom, akkor nem küldik neki ezt a csodás lelkitársat, mert akkor ott ő megakadályozza az áramlást, viszont jól haladtunk, és ő képes már így megadni magát az égi energiáknak, hogy legyen úgy, ahogyan akarják, és egyszer csak így betoppant a semmiből egy ilyen lelkitárs, aki ilyen nagyon finoman tudja csiszolni a másikat, mármint azokat a vadhajtásokat csiszolja le rólunk, ami még akadályoz bennünket az előrelépésben. És mint az múltkor Ikellángos videóban elmondtam, nagyon jól látni, mert ezt én megtapasztaltam, bár akkor ebben még semmennyire nem voltam tudatában, de most már látom, hogy ez nem csak nálam működött, hanem másnál is így működik, és nagyon-nagyon jó látni, és ő nála is jó lenne, hogyha ezt tudná, hogy ne akarjon szembe menni ne akarjon alkudozni itt az égiekkel, hogy de hát, hogy én ezt szeretném. Hát, meglátjuk. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Megnézzük akkor azt, hogy érzések szempontjából milyen érzése van ennek az ex-nek a néző iránt, mit érez. Mit érez ez az ex a néző iránt? Ezt nézzük meg, hogy mit érez. Ez az ex a néző iránt, van-e még érzése? És ha igen, az mit érez iránta? Nagyon sajnálja egyébként, hogy a múltat, tehát az, hogy szakítottatok, ez nagyon ott van benne. Ugyanakkor, amikor eszébe jut, akkor boldogsággal és örömmel tölti el, de úgy éli meg, hogy ez a múlt, sajnos ez a múlt, de nézzük az ajándékra. Lehet, hogy nem volt teljesen őszinte, vagy valamelyikőtök nem volt teljesen őszinte a szakításnál, vagy ami miatt nem vagytok együtt, és ő neki ez sokszor eszébe jut. Ez lehet, hogy ez is volt az oka a kettőtök szakításának, hogy itt nem voltak kimondva dolgok. Na, még megnézzük a halált, hogy akkor mi volt itt mi van itt a háttérben. Egyeseknél lehet, hogy ő egy olyan érzelmes, elkötelezett kapcsolatra vágyott, ami hosszú távra szól, és akár te, vagy akár ő veled nem tudta elképzelni, vagy ha itt most hármas kapcsolódásról van szó, akkor neki van egy olyan kapcsolat az életében, és volt is, ami tulajdonképpen valamilyen módon az ő vágyainak megfelelt, és akkor te, mint harmadik személy jöttél be. De ez azt jelenti, hogy itt a lapok azt mutatják, hogy azért igenis van érzése, igenis érez irántad még mindig, igenis még mindig ott van, és nem múlt el az az érzés belőle, viszont az érzés hiába van ott, ezt sokszor el szoktam mondani egyéniben is, hogy az, hogy most a másik szeret téged, vagy engem, az attól még nem fog itt, az
nem jelent semmit, attól ő nem fogja otthagyni a mostani életét és jönni hozzám. Semmit nem jelent a világon, a hétköznapok szintjén. Csak annyit jelent, hogy ő szeret, és pont. És ennek nem lesz következménye, nem úgy van, mint a filmekben, hogy jaj, szeret, és akkor mindent otthagy, csapott, papot, nem lesz ilyen végeredménye. Nagyon-nagyon sok esetben nem történik meg, mert az élet azért kicsit többről szól, mint hogy mit érzünk, illetve ez az érzés az abban segíthet, hogy elkezdjünk nemesedni lelkileg, és ez a szeretetnek a megélése lehet, vagy segíthet hozzá bennünket, úgyhogy lehet, hogy ezért kell érezni, és ezért jó, hogyha tudjuk, hogy mi van benne. Na megnézzük, hogy mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hetes időszakban, mire számíthat a néző ettől az ex-től. Lássuk, hogy mire számíthat. Mire számíthat a néző ettől az ex-től? Néhány esetben lehet találkozás közöttetek, amely visszarepíthet a múltba benneteket. Elég váratlanul történhet ez az egész. Nézzük itt az utazást, mit tudhatunk meg erről. De lesz, akinél csak így szavak szintjén történik meg ez a találkozás, vagy a kommunikációban lesz meg, tehát nem lesz fizikai találkozás igazából, még a szerencsétlenségre kérek. Függetlenül attól, hogy azért vágy szintjén ott van ennek a vágy, a remény, hogy azért ez jó lenne, amit az előbb mondtam, hogy itt hiába, tehát van érzelem, de ez nem jelenti azt, hogy ebből fizikai találkozás és valóság lesz. Ez sokkal inkább csak ilyen leányregény, egy ilyen ábrándnak érzékelem itt, hogy lehet erről ábrándozni, de éljük, jó éljük a hétköznapi életünket. Úgyhogy így tulajdonképpen ezt látom így az Excel kapcsolatosan. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek a videót, és hogyha egyénibe szeretnétek, most néhány napig lehetőség van arra, hogy gyertek. Megtaláljátok a leírásban az elérhetőségemet, és akkor fel tudjátok velem kapcsolatot venni. Ha nem, akkor köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, remélem hasznos, és köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!